Sziasztok! Elindítok egy event megoldó sorozatot. Amikor jön egy friss event és van valami küldetés hozzá, akkor azt megpróbálom minél hamarabb feltölteni, hogy lenne a legkönnyebb megcsinálni, mi is a feladat. Most elég hosszú a listánk, karácsonyi cuccok, van ez a mondjuk úgy télapó meglepetése, ezt magatok is megnézhetitek, ez egy spell. Van ez a jeges wizard, szerintem szar, aztán biztos lehet jól is használni, viszont 2 darab Research Potion-t ad, amit meg rohadtul szeretek, XP Gemisvár pluszba. A lényeg, hogy ezzel 2 nappal le tudok rövidíteni egy kutatást, már 9 megvan belőle, illetve van még egy Epic Winter Challenge-ünk, arról már töltöttem fel egy videót, magyarázat nélkül, igazából, hogy honnan érdemes támadni. Illetve, ami még itt van, az egy téli térkép, 2500-ért lehet megvenni, én ezt kihagyom. Van egy idei karácsonyfánk, amit mindenki megkap, és le tudja rakni a bázisára, hogyha szeretné. Van egy régebbi küldetés, vannak új szupertrupok, ilyen a Super Wizard és a Super Lava Hund, és csak a Super Wizardhoz kaptunk egy küldetést, ahol 15 küldetésbe egy-egy Super Wizardot kell felhasználni. Még nekem sincs 9-es, ha jól tudom, 9-es szint kell a Super Wizardhoz. Igen, 9-es, nekem még csak a nagy karakteren 8-as, itt pedig még kisebb. Ha még te se tudsz ilyet gyártani, akkor klántársaktól lehet kérni, hát ha az event miatt valaki előtte ezt a boostot, és tud ilyet adni, kérsz egyet a csapatodba, és már meg is lehet csinálni a küldetést, ezért már csak egy Power Potion jár, ami miatt én nem nagyon ugrálok. Ugye még itt van a listában a decemberi season, ugye ezt a nem is tudom mi ez a championnak lehet egy új skillt kapni. Ja, meg hát ugye ezek a season challenge-ek, amiket ugyebár itt csinálunk. És szép lassan haladok. A season challenge-ről most hirtelenjében még annyit, hogy ugye Gold Pass-szel nagyon Gold Pass-t, hogyha van, akkor sokkal több, sokkal jobb dolgot ad, főleg ezek a Training Boost, Research Boost, Builder Boost. Akkor az egész tényleg arról szól, hogy miest kijön egy challenge, már ugrani neki és csinálni meg, hogy minél hamarabb kapjuk a kedvezményeket, de mivel ezzel a kis okonttal nem vagyok előfizető, ezért annyira nem izzadok, mert majd meg lesz a Builder Elixir, Builder Gold, Book of Hero, jó cucc, de annyira nem kell vele kapkodnom szerintem, mert nem szalad el a dolog. És akkor egyenlőre talán ezzel föl is konferáltam ezt az eventes sorozatot, amiből ugye ezt a Epic Winter Challenge-et már meg is csináltam, és akkor még mutatok 3 támadást, 3 különböző karakterrel, amik különböző szinteken vannak, hogy milyen szinten hogy lehet szerintem megcsinálni ezeket a küldetéseket. Az ilyen küldetéseknél az mindenképp elsődleges, hogy csillagot kell szerezni, hogy végezzünk vele. Na most, ha egy ilyen kellemetlen jószággal van dolgunk, mint ez a Ice Wizard, akkor pláne csak túl szeretnék esni ezen az egészen. Hát látszik is megdöglenek 6 perc alatt. Az lehet, hogy az én hibám, hogy rosszul rakom le őket. Ugye ők annyival másabbak, mint a Wizard, hogy a
támadó épületekre mennek elsősorba. Emiatt is genyók, mert nem szépen elkezdenek bontani, mint a többi vizár, tehát nem úgy kell őket használni, hanem a védekező, nem támadó, védekező épületeket támadják elsősorba. Tehát az a lényeg, hogy az én ezzel az alapcsapattal alapjáraton 8 vizárdot szoktam hozni, meg amit láttatok, de őket lecseréltem, és beraktam helyettük a Ice Wizardokat. Tehát, hogyha alapból olyan csapatod van, amiben van Wizard, bár ez most nekem gyanús kicsit, mert lehet, hogy kevés, én nem 8-as szintű a Wizard, nem annyit hoztam. Úgy, tehát a csapatban 10 darab Wizard volt, különböző szinteken különböző mennyiségű Wizardot kér, 10 Ice Wizardra van szükség, hogy egy győzelemnél, hogy megkapjuk a pontot, és akkor itt is a csapatom, ezt elég itt mindig a Previously Armed képezni, és meg is van. És ez egy működő csapat, Wizardokkal sokkal jobb. Most a 10 Ice Wizarddal megnyomjuk. Tehát a lényeg, hogy a rutinos csapatomba belehelyeztem ezeket a makikat, és a lényeg, hogy hát a legjobb, hogyha lootot is hoz, minél, tehát leginkább olyat támadjunk, ami sok lootot hoz, de hogyha ez talán nem fontos, meg haladni akarunk vele, akkor a lényeg, hogy a TH-t leüssük, vagy az 50%-ot megszerezzük, hogy megjelenjen a csillag, minél hamarabb essünk túl ezen. Az ismét saját stratégiához tartozik, hogy milyen plusz csapatot kérsz donate-be. Én most ezt használom, erről majd egy másik videóba beszélünk. A lényeg, hogy kérd a segítséget. Nézzük meg most TH12-n, hogy néz ki ez a támadás. Az mostanában dragonokkal támadok. Bevált stratégiának tűnik. Eléggé közönyös egy stratégia, de a lényeg, hogy hasznos. Fogtam magam, kiszedtem egy vagy két elsarit, bepakoltam helyére a vizárdokat, nagyobb szint, ezen a szinten több mágust kell használnom, 11 darabot, de hogy mivel volt még hely, ezért beraktam 13-at, minden más maradt a régibe. Most egy ilyen bázis, amikor pontszerzésre megyek, akkor idején lepakolnék mindent, ki fogják ütni a TH-t, hogyha itt fagyasztok spellekkel mindennel együtt, de most jövök oldalról, mert azért nem árt egy kis loot se elixírből. És itt ismétlem, nem a támadási stratégia a lényeg, hanem hogy túl legyünk ezen a vizárdos küldetésen. Hát több értelme lett volna, hogyha Kinget odarakom le, ahova vizárdokat, és akkor egy kicsit védett volna rajtuk valamennyit. Ez most egy kicsit szétesett támadás. Csoda, hogyha meg lesz. Azért. Meg lesz. Hoppá. Ezt elcsesztem. Na mindegy, ismétlem, nem a támadása lényeg, mert az egész, sőt, nagyon gyengére sikerült. A lényeg, hogy megvan a csillag, sőt, 2 is. Viszonylag egészséges loot is van, plusz a bónusz, úgyhogy végeredményben jól jöttünk ki.
És akkor most jön egy utolsó Ice Wizard támadás. Egy hősünk, talán ez lesz a leggyengébb csapat. Egy hősünk van, nem kaptunk donétet, de valahogy meg kell csinálni. Azt gondolom, hogy itt a megfelelő kiválasztás a kulcs. Legyen kicsit kijebb az a TH, mivel TH12 az account, nem lenne rossz, hogyha vele egy szintűt kapnánk. Ez még talán meg lehetne. Keresünk tovább. Ez aztán végképp meg lesz szerintem. Alapstratégia. Lerakjuk a pekkákat. Ők tankolnak. A környékről eltakarítottak mindent. Valószínűleg így van, a vizárdok megindulnak előre. Ilyenkor ugye belerondít a dologba ellenfél CC-je, de talán az Archer Queen eltakarítja őket. Fölpörgetjük. És a jó kis valkírek el is takarították a TH-t. Viszont egy rohadék ballon megszökött, és meg fog szivatni, mert az Archer Queen nem ér oda időbe. Hát lehetett volna jobb is. De ez a támadás is arról szólt, hogy ezt a küldetést csináljuk, és nem arról, hogy egy jó támadási stratégiát mutassak be helyesen. A stratégia szerintem jó, azon kívül, hogyha én rosszul alkalmazom. Jó, innentől el is lehet tekerni. És akkor úgy gondolom, hogy eléggé körbejártam ezt a taktikát. Ha neked más csapatod van, abba próbáld beilleszteni a Ice Wizardokat, és sima ügy ennyi idő alatt megcsinálni ezt a küldetést.